Kérlek, légy velem őszinte, mutasd meg, mi lakik a szíved. Nagyon sok szeretettel köszöntöm a kedves rádióhallgatókat. Én Katica vagyok, ez pedig a Csak őszintén Katicával, és a mai vendégem nagy-nagy boldogságomra, Peller Marian. Ja, én is nagy szeretettel köszöntök mindenkit. Köszönöm, hogy meghívtál. Én köszönöm, hogy eljöttél, és itt vagy. Azért ez nagy dolog nekem, hiszen tudják a rádióhallgatók is, hogy én még nem olyan régóta csinálom ezt a műsort, nem olyan régóta vagyok még műsorvezető, és egy olyan emberrel szemben ülni, aki viszont ebben vérprofi. Jaj, de cuki vagy, hogy ezt mondod. Köszönöm. Ez nagy kihívás, hiszen neked is van két műsorod. A YouTube-on is, igen, és a Sláger FM. Igen, az egyik a Lélekközösség, az megy a rádióban. És akkor egyébként szerveztem ténylegesen, éppen azon vagyok, hogy egy zárt klubot is szervezzek a januártól, ha minden jól megy, és az utazás a lelked körül, az megy most már 2017-ben vettük föl az első, a pilotot is, és akkor az első részeket. Úgyhogy Jézus Mária, most így belegondolok, hogy ez hat éve. Hat éve így van, és mint az egyik legnagyobb rajongót, tényleg nézem minden megzabálok. Egyes műsort. És nagyon szépen köszönöm, hogy nézed és szereted, mert én tényleg, nekem ezzel a műsorral, meg ezekkel a műsorokkal mindig az a célom, ami egyébként ki is van írva a honlapra, hogy hatással legyek, jó hatással legyek másokra. Senkit nem akarok soha semmiről tudod meggyőzni, az nagyon távol el tőlem. Én sem szeretem, hogyha valaki a saját hitéről akar engem meggyőzni. Szerintem annál intimebb és bensőségesebb dolog nincsen, mint hogy ki miben hisz és hogyan hisz. Uh-huh. De szerintem hit nélkül nem nagyon érdemes. Tehát, hogy valamiben mindig érdemes hinni. Egyszerűen az annyi erőt tud adni, ha valaki magában hisz, nekem az is tökéletesen elfogadható. És neked mikor jött ez a vonal, amikor ennyire közel kerültél így a spiritualitáshoz? Hiszen azért így nagyon a lélek van nálad hangsúlyban. Igen. Hiszen azért a műsornak, a másik műsorodnak ez is. Ez a címe, Lélekközösség. Meg ennek is, mert utazás a lelket. Kérdez. A lélek az mindig itt van. Így van. Gyerekkorom óta egyébként jellemző rám az, hogy meg jellemző volt, hogy mindig vonzottak a misztikus történetek, hogy tényleg csak annyi van-e, amit így kézzel foghatunk, szemmel láthatunk, füllel hallhatunk, tehát a ténylegesen a fizikai érzékszerveinkkel, vagy létezik-e valami több, valami olyan mély dolog, ami ezt az egészet áthatja és összefogja. Nyilván gyerekként ezt nem így fogalmaztam meg, viszont 8 éves voltam, amikor azt kértem a szüleimtől, hogy hadd járjak hittanórára, mert hát akkor mi értelemszerűen a vallás volt az, a katolikus vallás volt az, ami így közeledt hozzánk nagymamai ágon, Peller oldalról. Mamám imádkozott, meg adott nekünk mindig ilyen szép szentképeket, járt templomba, és akkor valahogy ez így engem megragadott. Milyen érdekes, hogy a nővéremet kevésbé, tehát őt ez annyira nagyon nem, hanem én voltam ilyen szempontból az úttörő a családban, és apukám azt mondta meg anyukám is, persze, menj a kislányom, hajrá. És akkor jártam hittanra, lettem első áldozó, tehát ezeket a fokozatokat végigjártam, és akkor úgy tekintettem az angyalokra, az égiekre, Istenre, mint ilyen misztikus, legendás lényekre. De nem tudtam, hogy tehát egy 20 évesnek kellett lennem, és egy érdekes élményt átélnem, egy angyallátó nővel találkoztam egy vizsgafilm kapcsán, mert hogy elmentem hozzá vizsgafilmet forgatni, interjút csináltam vele, és akkor tudatosodott bennem, hogy vannak emberek, akik úgy tekintenek az angyalokra, mint létező entitásokra, energiákra, ami minket Abszolút. Körbevesz és segít bennünket. Na ott robbanásszerűen így kitárult ez a világ, és onnantól kezdve, 21-22 éves koromtól kezdve kezdtem el nagyon mélyen foglalkozni ezzel. Addig csak idézőjelbe téve imádkoztam, kértem segítséget bizonyos helyzetekben, és úgy éreztem, hogy csodák övezik az életemet. Még a nehézségek ellenére is. Tehát, hogy azért egy elég terhelt általános iskolás gyerekkorom vagyok túl. A család szempontjából csodálatos, mert Burokban nőttünk föl, de azért az általános iskolában ott sok bántás ért. De képzeld el, hogy spirituális szemszöggel visszanézve, tehát, hogy ezen a szemüvegen keresztül szemlélve az életemet, látom, hogy annak miért kellett úgy lennie, hogy mi lett a hozadéka, hogy miért kellett
a bántásokat megélnem, és el is tudom mondani, hogyha bárkit érdekel, mert ott ez egy nagyon izgalmas kérdés, hogy merre fordul az ember, igen, amikor bántások érik, akár gyerekként, amikor kiszolgáltatott, és nem tudja még magát megvédeni. Mert fordulhat abba az irányba, hogy sündisznóvá válik, és úgy dönt, hogy soha többet nem enged be senkit, és folyamatosan védekezik, és elbújik a világ elől, meg dönthet úgy, hogy empatikussá válik. Így együttérzővé. Van. Abszolút. És ennek mentén halad tovább, és nem akar direkt szándékosan senkinek rosszat okozni, senkit bántani. Ami nem azt jelenti, hogy szent életű vagyok, jesszusom, nem, de nagyon törekszem arra, hogy senkit ne bántsak. Indokolatlanul, indokoltan sem, ha egy mód van rá, hanem megpróbálok mindenkit, tehát megpróbálom mindenkinek az ő szemszögét látni, és azon keresztül látni egy helyzetet, hogy még akkor is, hogyha nekem az fájdalmat okoz, vagy ő bánt engem. De ez egy érdekes, érdekes dolog, és ilyenkor ilyen szempontból mindig többen vagyok. Minimum ketten. Igen. Van valami köze szerinted annak, hogy te ebbe az irányba fordultál a gyermekkorodban megint élt bántalmazásoknak? Ez vihetett téged erre az útra? Ez egy kapaszkodó volt neked? Nem, akkoriban nem, hiszen nem, akkor nem kezdtem el még ezekkel az ezoterikus, meg spirituális vonalakkal komolyabban foglalkozni. Egész egyszerűen csak ezt tanította meg, hogy ne bánts mást, ha nem szeretnéd, hogy téged bántsanak. Ha te tudod, hogy neked az milyen rosszul esik, akkor ezt az érzést ne akard másnak okozni. Hitem szerint, akkor most megyünk bele a mélyébe, és remélem, hogy a hallgatóid fel vannak erre készülve, vagy legalábbis nem lesznek nagyon abszolút rémültek. De hogy én hiszem, hogy meg volt olyan előző életes utaztatásom, ahol láttam, hogy milyen életből, milyen életekből jövök, és nagyon sok olyan élet volt van mögöttem, ahol nem voltam jó ember. Nem jóra használtam a tudásomat. Az, hogy én most itt ülök és beszélek erről a témáról, az nekem egy küldetés. Nekem ez fontos. Tehát van itt mélyen egy küldetés, tudod, hogy erről a témáról beszélni kell, és minél több emberhez eljuttatni, hogy sokszor élünk, mindennek oka van, és amit teszünk, annak lesz következménye. És akkor mondhatni, hogy törlesztettél? És azt gondolom, hogy törlesztek. Ebben az egész életben. Igen. És próbálom jóvá tenni, jóvá élni, jóvá szeretni ezt az életet. És ezért kellett a gyerekkori bántalmazás, hogy gyorsan emlékeztessenek arra, tehát a léleknek gyorsan, így mintha letöltődnének ezek a programok, hogy mi az az út, amit nem szeretnék járni, mi az, ami már mögöttem van, és akkor ebből építkezünk most. És akkor most lehet az a pont, amikor mindent jóvá teszel, és egy tiszta lappal kezdheted a következőt, vagy legalábbis reméljük, ezt már így letudod. Reméljük, igen. Bár őszintén szóval, és tudom, hogy még biztos, hogy nagyon sok élet lesz előttem különböző formákban és minőségekben, de azért gyerekkoromban azt éreztem, hogy én már most fáradt vagyok ehhez az élethez, és milyen érdekes azt megfigyelni, hogy ahogy rakom le a terheimet, a lelki terheimet, ahogy dolgozom magamon, ahogy jobban megismerem magam, úgy érzem egyre könnyebbnek az életemet. Miközben nem könnyű egyáltalán, tehát hogy azért itt is megvannak a terhelések, a feladatok magánéletben, munkában, önmagammal kapcsolatban, szorongásokkal, kisebbségi komplexus, megfelelési kényszer. Tehát, hogy, de ezek általános dolgok, szerintem nagyon sokan küzdünk persze ezzel. Persze, csak nem mindegy az, hogy tudod-e, hogy miért. Így van. Vagy csak értetlenül állsz a dolgok előtt. Vagy csak hagyod, hogy összeszorítson, és nem mersz megmozdulni. És én valamikor itt az elmúlt, nem tudom, 15 évben eldöntöttem, hogy nem akarom, hogy ez összeszorítson, nem akarok ebbe az életbe belehalni, hanem szeretném ezt az életet tényleg élni, azt érezni, hogy öröm van benne, és ahhoz, hogy azt érezzem, hogy az életemben van öröm, ahhoz bennem kell, hogy az öröm megszülessen. Úgyhogy tudatosan nézek szembe nagyon sok, bocs, de szarral, ami bennem felgyülem lett, és ezek hozott dolgok, és rakom le ezeket, ahogy csak tudom, és tudatosan keresem azokat a helyzeteket, tevékenységeket, kapcsolódásokat, amikben örömömet lelem. Hát akkor most legyen ez egy csodás végszó, hiszen innen fogjuk folytatni, de most elmegyünk egy kicsit zenélni, aztán a szünet után jövünk vissza ide a stúdióba. Kérdeztem, de néma volt, és a százalatban visszatérő kérdés.
piros színű alkonyt, faggatom, de nem beszél. És a száz alakban visszatérő kérdés, miért szeretlek? Rövidke szünet után már is itt vagyunk újra a stúdióba, és aki esetleg nem tartott velünk az előző részben, de becsatlakozott, az most tudhatja, hogy a vendégem Peller Marian. Hello! És akkor ott hagytuk abba, hogy igyekszel ezt az életet boldogan megélni, egy teljes életet élni, és tudva a mi érteket, hogy mi miért történik az életedben, és tudni azt, hogy ami történt, azt hová vezetett. És azért ez egy nagyon nagy fegyver lehet az ember kezébe, vagy ha nem is fegyver, hanem talán így könnyebb megélni minden egyes pillanatot, könnyebb a lelkednek, hogy tudod azt, hogy bizonyos dolgok, amik a múltadban esetleg rosszul sültek el, vagy bántalmazásért, hogy ez miért történt, hogy vissza tudod vezetni, és tudod azt, hogy mi volt a hozadéka, ugye erről beszéltünk így az első részben. És a másik kérdésem pedig az lenne, ugye mondtad, hogy utaztatásban is részt vettél. Ez segíthet esetleg téged abba, hogy felkészüljél bizonyos dolgokra? Tudsz előre készülni? Tudod, hogy mi fog előtted állni még? Nem, abban nem tud segíteni. Legalábbis nekem nem segített, de abban igen. Hogy megértsem, hogy miért vannak bennem gátak bizonyos dolgokkal kapcsolatban, miért viselkedem, miért reagálok érzelmileg rosszul bizonyos helyzetekre. Mondok egy konkrét példát, mert talán úgy a legjobban szemléltethető. Nagyon nehéz volt nekem anyává válni, mert tudtam, gyerekkorom óta féltem az anyává válástól. Konkrétan gyerekkorom óta voltak olyan álmaim, hogy egyszer csak lenézek a pocakomra, és nagy hasam van, és úristen, most mi? És egy gyerek miért álmodik ilyet, tudod, honnan veszi ezt? Tehát, hogy ne haragudj, de azért ekkora fantáziája egy kisgyereknek, miért foglalkozol ilyesmivel? Mert ez egy hozott dolog volt, programok, érzelmi programok, előző életes megélések, amik futottak bennem, és tudtam, hogy ebben az életben ezzel dolgom lesz. Vagy most azt mondom, hogy már tudom, hogy ebből már tudhattam volna, hogy ebben az életben ezzel dolgom lesz, és nagyon féltem attól. Elmondom, hogy mitől féltem. Attól, hogy ők onnantól kezdve tőlem függnek. Pont. Nincs olyan, hogy leteszem őket, és akkor most egy kicsit elmennék aludni, meg élném a világomat, meg nem tudom, hanem felelősség és kötelesség. És ez a két szó, ez csodálatos és nagyon fontos, és erre neveljük gyermekeinket, ugyanakkor összeroppanthat és összenyomhat. Egy olyan lelket, aki szárnyalni vágyik, és csodákra vágyik az életében, és azokat meg akarja élni, meg akarja tapasztalni. És ezt hozom gyerekkortól, hogy azért úgy toltam volna még, hogy mikor válok én édesanyává, mert azt éreztem, hogy én még nem is éltem semmit, még annyi mindent meg akartam nézni ebből a világból, meg akartam tapasztalni. De belépett az életembe akkor a férjem, és ő idősebb is volt nálam jóval, és nagyon vágyott már a gyerekre. És a szerelem gyakorlatilag elérte nálam is, hogy jó, akkor jöjjön a baba.
És az első babánál ott ezzel nagyon megküzdöttem. Tehát ott megküzdöttem a lelkemmel. Tökéletesen el tudtam látni. Nagyon szerettem az első pillanatok kezdve, tehát ilyen problémáim nem voltak, tudod, mint amikor depresszió. Igen, volt, tehát a kötődés meg volt. És azon is csodálkoztam, hogy az első alkalommal, amikor a kórházban tisztába tettem, akkor így rám nézett a nővérke, és azt mondta a csecsemős nővér, hogy hát ez benne van a kezedben, ez a mozdulat. És mondtam, hogy de jó, én is úgy érzem. Idáig ez gyakorolt. Erre készülök, mert mi voltam. Tehát nem ezzel a dologgal volt baj, hanem a saját lelkemben hordozott, félig meddig rejtett programokkal, félelmekkel, szorongásokkal. Hogy mi lesz velem? Hogy mi lesz velem? Hova tűnök el? Eltűnök-e? Fogom-e tudni folytatni? Hát ugyanúgy az életemet, mert az ember pontosan tudja, hogy ez nem ugyanolyan lesz. Legalábbis én. De sokan azt gondolják, hogy jó, ezt majd megoldom, és hát őszinte leszek, én minden félelmem beigazolódott. Tehát, hogy tényleg az van, hogy nem tudtam még mosdóba se kimenni nyilván, úgy, hogy mit, ha sírt, nem én mondom meg, hogy mikor megyek ki mosdóba, hanem ő. Így van. És ezzel nagyon nehéz volt szembesülni. És ezt nevezhetjük egyébként még önzőségnek is. Hát milyen önző vagyok? Milyen önző vagyok, hogy ki akarok menni mosdóba, akkor meg zuhanyozni szeretnék akkor, amikor. Na, ez nekem egy óriási feladat volt, egy hatalmas lecke. És hosszú időbe telt, amíg ezt fokozatosan, egyébként a spirituális választechnikás módszerrel tisztítottam magam, mert hál' Istennek az a módszer a kezem ügyébe került, akkor, amikor a Kornél, az első szülött fiam, talán 1 éves volt, valahogy így, és akkor találkoztam ezzel a módszerrel. Nem, butaságot mondok. Egy másik módszerrel találkoztam akkor. Az SVT-vel, a spirituális választechnikával még a születése előtt. Tehát még mielőtt ő megszületett volna, előtte megtanultam a módszert, és milyen szerencse, mert ha az sincs, akkor nem tudom, hogy akkor lehet, hogy ténylegesen depresszió lett volna belőle. De az volt, azzal tudtam tisztítani magam, tehát azzal már így volt egy eszköz a kezemben, amivel a lelkemet tudtam irányba tenni, és amikor nagyon nagy volt a szorongás, akkor elővettem, megnéztem, hogy milyen programok futnak, és amit csak lehetett, azt kitisztítottam, hogy napról napra szépen egyre jobban bele tudjak rázódni ebbe a helyzetbe. És még a második fiam születése is feladat volt, de már nem akkora nagy, mint az első. Ugye ott a két picit kellett összehangolni, mert 2,5, majdnem 3 éves volt a Kornél, amikor megszületett a Szilveszter, édes szíveim, és aztán el kellett telni egy 3 évnek, amire azt tudtam mondani a második fiam születése utáni 3 évnek, hogy na, oké, kézben vagy, megvagyok. Túl vagyunk a nehezén. Igen. És mostanra egyáltalán, tehát semmi ilyet nem érzek, hogy teher vagy kötelesség, hanem azt érzem, hogy öröm nézni őket, ahogy fejlődnek, ahogy beszélnek. Hát olyan bölcsek, hogy te tudod, a gyerek tanítani jön a szülőjét. Nagyon szeretjük azt hinni, hogy mi vagyunk azok, akik tanítjuk a gyereket, és majd mi mindenre megtanítjuk. Lehet, hogy a fizikai dolgokban, igen, hogy megtanul enni, meg bilizni, meg nem tudom, igen. Iskola. De valójában lelki szinten, érzelmileg a gyerek jön tanítani a szülőt. Ez így van. Abszolút egyetértek vele. Úgyhogy ez De milyen érdekes ezt így hallgatni, és rögtön így kezdtem összerakni a fejemben a dolgokat, hiszen annó, amikor az én lányom született, utána nekem borzasztóan nehéz volt. Jó néhány hónapig, hiszen én ott az édesapjával egy nagyon faramúci helyzetbe kerültem, mondhatni el is hagyott minket, és én egyedül maradtam az újszülött kislányommal, és egy nagyon nehéz élethelyzetet éltem meg, és azt gondolom, hogy én is egy szülés utáni depresszióba estem ott. A testem is különböző válaszokat küldött, jeleket küldött, és én ebből arra következtetek, bár nem mentem orvoshoz, és bár én ezt nem kezeltettem, és nem ástam mélyebbre, de így visszatekintve én biztos vagyok benne, hogy ez történt. De mondjuk, ha én ismerem ezeket a módszereket, amiket te, akkor lehet, hogy rögtön rájövök, hogy valószínűleg nekem is ezzel volt a feladatom, valószínűleg én is hoztam valamit előzőleg. Könnyen lehet, igen. És ki tudja, hogy mennyi ilyen nő van még ezen a világon, aki ugyanezzel küzd. Sokan vagyunk, nagyon sokan. Többen vannak azok, akik küzdenek ilyen jellegű kihívásokkal, mint azok, akiknek ez így megy. És akiknek meg így megy, akkor már azok valószínűleg már letudták. Ők ezt megfejlődték, nem ez a feladat, így van. Nekik más feladat jut ebben az életben. Ki tudja, lehet, hogy párkapcsolati, lehet, hogy önbecsülés munka szakma területén kell nekik valamit megtanulni. Mindenkihoz feladatot nincs olyan. Ezt úgy szeretem hangsúlyozni, mert olyan könnyű kívülről ránézni valaki másra, aki boldognak és kiegyensúlyozottnak tűnik, és azt gondolni, hogy te irigylem.
szemét. Hogy képzeli? Neki olyan könnyű, neki csak megszületni volt nehéz, de lehet, hogy még az se. Nem, ez nincs így. Minden lélek, legyen az gazdag, szegény, kiegyensúlyozottnak tűnő, vagy láthatóan szerencsétlenebbül élő, vagy boldogtalan, mindenki hoz feladatot, terhet, mert nem azért jövünk a földre, hogy bulizzunk. Nyilvánvaló. Tehát tök jó bulizni is, és meg kell élni ezeket az örömöket. De valójában azért jövünk, hogy tanuljunk és tapasztaljunk mindent. És az általában nem jó, hanem nehéz. De hát így tudunk fejlődni, igen. Hiszen a pálma is a teher alatt nő, apukám szokta mondani. Igen, nekem is szokta mondani, gyerekkoromban is mondta, és de nem szerettem ezt a mondást, de igaza van. Így van. Ismét elérkeztünk a második rész végéhez, úgyhogy most elmegyünk egy kicsit zenélni, jó. És innen fogjuk folytatni. Kedves hallgatók, ne menjetek messzire, hiszen már is jövünk vissza ide a stúdióba. Megkapott idő a múltból, mindez már emlék csupán. Mert letértünk a közös útról, mindkettőnk már máshol És itt vagyunk újra a stúdióban, a vendégem Feller Marian, a spirituális világról, az ő életszemléletéről beszélgetünk az eddigiekben, és tényleg nagyon érdekes hallgatni, és ahogy így rád nézek egyébként, én azt mondanám, hogy egy öreg lélekül velem szemben, még a tekinteted is ezt sugára. De drága vagy, köszönöm a bókot. Te is így érzed egyébként? Hát nem csak érzem, hanem én ugye ennek az SVT spirituális választechnikának köszönhetően én tudom, hogy ez már nagyon-nagyon sokadik életem.
nagyon sokadik életem, ami azt jelenti, hogy nagyon sokadik próbálkozásom arra, hogy tökéletes gyémántát csiszolódjak. Mert hogy elméletileg azért vagyunk itt, hogy mindent megtapasztaljunk, és aztán az együttérzés valójában a cél, tehát hogyha odáig eljutunk, hogy tökéletesen együttérzőek vagyunk, ami embernek szinte lehetetlen, tehát nem tudom, hogy a Dalai Láma ott tart, de nagyjából ő van talán ahhoz a legközelebb, mert hogy ő náluk ez az alap felfogás és irány, akkor, akkor már mehetnénk tovább, és nem kéne a földi fizikai nehéz világra jönni, mert a föld az egy nagyon nehéz tanulópálya. Az anyagi világban, anyagi testben lenni, ez egy nehéz, nehéz feladat, és fizikailag is nehéz, mert hogy a lélek valójában egy finom éteri energia, szeretett energia, tele rárakott érzelmi programokkal. És ha azoktól tudunk szabadulni, azokat át tudjuk írni, és valahogy tényleg jóvá szeretjük magunkat is, és ez még ez egy újabb óriás téma, az önszeretet. Ó, igen. És itt most beszélhetünk a külsőnkről is, mert nőként állandóan küzd, én legalábbis nagyon küzdök azzal, hogy akkor mi tehát nagyon tudom magamat szidni, de hogy meg kéne tanulni valahogy nagyon szeretni magunkat, és közben ez nem azt jelenti, hogy hátradőlök, és akkor letoljom, hogy nézek ki, meg milyen az egészségi állapotom. Tehát összetetten, folyamatosan, fizikálisan is, lélekben is, szellemileg is tenni azért, hogy minél jobb legyek, és minél jobban legyek, és minél inkább egységben legyek magammal. Tehát szeressem magam, és akkortól már lehetne az, hogy mindenkit is szeretek, mert mindenkit megértek, és elfogadom, hogy ő most abban van, ő most, és ez a szörnyű, és ez a legnehezebb. Tehát, hogy abba belegondolni, hogy egy gyilkost is kéne tudni szeretni, és meg kéne tudni érteni, bármilyen hülye hangozék is, de ez van, tehát, hogy, mert a Dalai Láma erre képes. Mi, földi halandók, nem. Mi ezt nem tudjuk elfogadni. Na, tehát, hogy ez lenne a cél, odáig eljutni, hogy mindenkit és mindent tökéletesen feltétel nélkül szeretni, és akkor véget ér a földi fizikai kiképző program, és akkor lehet tovább lépni egy másik szintre. Talán attól függ ez, hogy mennyire tudjuk szeretni egymást, vagy akár önmagunkat, hogy nézőpont kérdése, vagy hogy még nem láttunk eleget, nem éltünk eleget, és nem tudjuk úgy szemlélni, mint az a nagyobb aki valaki. Aki mindent lát, és mindenben benne van, és mindent áthat. Igen, ez így van. Tehát és mekkora igazság az, hogy önmagunkat szeretni talán a legnehezebb. A legnehezebb. Te mennyire vagy szigorú magaddal? Nagyon. El tudod ismerni azokat a pozitív tulajdonságaidat, amiket mások visszajelzésként adnak neked? Te hogy tekintesz saját magadra? Jó, hogy ez nem látják az arcomat, mit vágok közben, kedves hallgató. Az agyammal tudom, hogy vannak jó tulajdonságaim, de egy akkora fokú bűntudatot hozok magammal erre az életre, gyerekkortól kezdve, azt megelőzőleg, hogy nehéz szeretni magam, és akkor vannak pillanatok, amikor sikerül, de ezek nem azok a pillanatok, amikor valami szakmai sikert érek el, hanem azok a pillanatok, amikor, ez jó példa, amikor írok, és rajtam keresztül tud megszületni valami, amit tudom, hogy nem a Peller Marian találta ki, nem az egóm írta a könyvet, hanem egy tiszta csatornává tudok válni, amin keresztül ez átfolyik, és a fizikai síkon megszületik. És azért tudom, hogy nem én találtam ki, mert amikor visszaolvasom, akár csak egy-egy bekezdést, vagy a mai napig, ha kezembe veszem a végtelen kísértést, az első könyvemet, beleolvasok, és elröhögöm magam, ezt én írtam, tehát amikor így elcsodálkozom, ezt én írtam, te jó Isten, hát én ilyet a saját kútfőből, csak logikusan, nagyon kimívelve, átgondolva, nem tudnék ilyet írni. Nem. Mert olyan igazságok vannak belefoglalva, amin feláll a karomon a szőr, hogy ez üzenet. Ez. És annyira csodálatos, mert nem én mondom, hanem kapom a visszajelzést is hozzá. Tudod? És azért tudok... csak te tudod mondani, hogy néha még te magad se hiszed el. Igen, ezt én olyan, mondom. Mint hogyha először olvasnád. Igen, igen. Azt a és hogy ez oda le van írva, te jó Isten, és hogy én ezt, miért nem ezt szerint élem az életem teljes mértékben? Mert a fizikai síkon megvalósítani ezeket mindig nehéz és kihívás. Hiszen folyamatosan jönnek a fizikai akadályok, feladatok. A legnagyobb szart is, és bocs, hogy ezt a szót használom, de nem lehet ezt a legnagyobb problémát, nem, a szar. És az cunamiként jön, és elárasztja az embert, és vannak nagyon nehéz időszakok. És hogyha abban meg tudnánk állni egy pillanatra, és megérezni,
hogy egyébként én meg vagyok segítve, és bennem van minden kérdésre a válasz, és minden nehézségre a megoldás, csak annyira elvisz a félelem, a szorongás, a stressz, az elme pörgése, a gondolatok, amiben benne van a gondolatban a gondszó, hogy az csak problémát és gondot tud okozni, hogy elfelejtünk, hiányzik hozzá a tudás, hogy egy módszer, amivel vissza tudok vonulni saját magamba, és egy tökéletes védőburkot tudok magam köré gondolatban, vagy inkább érzelemben alkotni, és ott megérezni, hogy ez a vihar, ami körülöttem tombol, ez azért tombol körülöttem, mert bennem is az tombol, és valahogy, ha magamban elkezdem lecsitítani a vihart, akkor kívülre is megérkezik a segítség, megérkezik a megoldás. Úgyhogy ilyen az életemben ez többszöri élmény, és valós élmény, nehézségek, óriás viharok, és éppen ezért tudom, hogy amikor ez, amit mondtam neked, ez az örömélmény, az, hogy tiszta csatorna vagyok, és akkor tudom szeretni magam. Akkor tudom egy-egy pillanatra szeretni magam igazán, mert akkor tudom, hogy eszköze vagyok valami felsőbb jónak, és ha eszköze vagyok egy felsőbb jónak, akkor hozzá tartozom, és az szeretnivaló. Így tudom. Akkor tudom szeretni magam. De amúgy nagyon tudom szidni magam mindenért. Hát, mint szerintem minden ember. Mint minden ember, persze. Hiszen hajlamosak vagyunk inkább a hibáinkat meglátni, és azt felnagyítani. Igen. És minden más, ami pozitív, az így eltörpül, és elsiklunk felette, és nem látjuk meg a hétköznapok örömét, hogy esetleg hogy helyt tudunk állni. Igen. A mindennapokban, mint háziasszony, mint anya, ha nőről beszélünk, de igazából azt kellene meglátnunk, hogy tényleg mindent véghez tudunk vinni, ezekben, mert ahogy mondtad, minden ott van bennünk. Viszont ezt már tudatosan csinálom. Két dolgot csinálok tudatosan a hétköznapokban, és mindig szánok rá időt. Az egyik, hogy megdicsérem magam. Direkt. Hogy szép volt. És még van is egy ilyen kis pici válsimogatás. Mert valahogy szükségem van erre, tudod? Nekem is kell ez a visszajelzés, és akkor miért ne adnám saját magamnak? Így van. Úristen, most egy pillanatra álljunk meg, most ezt összehoztuk, ezt a rendezvényt. Úristen, most megírtam a harmadik regényt, és már nem mindjárt jön ki. Akkor ezzel, úristen, itt tartasz. Szép munka. És a másik, az a hála. Apróságokért. Mert nagyon, és azt felnagyítom. És ezt kéne megtanulni. Ez a technika. Mert van az a tudattalanul jövő hála valami apróságért, vedd észre, hogy annak örülhetsz abban a pillanatban, és azt tudatosan viszont nagyítsd föl. Hogy ez mekkora dolog, hogy milyen szép. Ma is olyan gyönyörű volt az ég, én ezektől a sötét felhő fölött süt a nap kombinációktól azt érzem, hogy ez az élet metaforája, hogy ez van, hogy sötét felhő, szakadni fog mindjárt, de fölötte gyönyörűen vakít a kék ég, és ott van a nap, és ezeket fotózom, mert azt érzem, hogy jaj, köszönöm ezt a képet, köszönöm, hogy erre én rá tudok fűzni, hogy asszociálok a saját életemre, hogy igen, tényleg ilyen a világ, így működik, hogy minden több rétegű, és mindig ott a remény, tehát ilyen gondolatok, és akkor felnagyítom nagyra ezt a hálaérzetet vezetés közben, miközben figyelek a vezetésre. Na, de hát azért ez nagyon sok idő idáig eljutni, hiszen nem így működünk, mi többség. Alapvetően nem. Ez egy munka. De aki szeretné ezt... Még simán. Többet kapni belőled. Annak azt ajánlom, hogy nézze a műsoraidat. Köszönöm a YouTube neked. Csatornán. Ott mindent megtalálnak. Igen. Minden egyes műsorod visszahallgatható a csatornádon, és ugye hallgassa meg ezt a kis szösszenetet, ezt a kis riportot. Bárcsak többet kaphattam volna tőled. Bárcsak több ideig hallgathattalak volna. Öröm volt veled lenni, és én is kaptam tőled. Nagyon szépen köszönöm ezt a szeretetteljes, totálisan nyitott szívű figyelmet. Nagyon hálás vagyok, érte? Én pedig te érted vagyok. Tényleg. Nagyon hálás, és remélem, hogy ez is jelent valamit ebben az életben, hogy most itt ülhettem, hiszen az elmúlt években csak hallgattalak minden egyes nap, de az, hogy egy napon ide leülhetek veled, és én interjúvolhatlak meg téged, na ezt legmerészebb álmaimban sem gondoltam volna, úgyhogy most én is nagyon hálás vagyok. Nagyon szépen köszönöm, hogy itt voltál, és hogy ilyen élményt adtál nekünk. Mindenkitől elég köszönöm. Köszönöm szépen, hogy velünk tartottatok. Legközelebb egy hét múlva jelentkezünk újra. Itt a Csak őszintén Katicával. Addig is legyetek jók. A viszonthallásra. Már
úgy fáj, fáj még a szíve, s ez nem múlik már el, soha nem leszel vele. Kérlek, nézz le rám, úgy tudod most, mit érzek. Anya, kérlek, vigyázz rám, szememben könnyek égnek. Anya, kérlek, gondolj rám, mikor a vigyázz rám.